Eladásra kínáljuk a képen látható ingatlant, mely Budapesttől mindössze 20 kilométerre fekszik. Egy csodálatos festői környezetben található terület, összesen 33 000 négyzetméter nagyságú és teljes egészében tehermentes. Az ingatlanon található egy magántulajdonban lévő 180 négyzetméteres lakóház, melyhez 2 beállós garázs épült, és ezen kívül több gépkocsi parkolására van lehetőség fedett, illetve nyitott parkolóban. Az épületet gyönyörű virágos kert veszi körül. Kertjében igazán kellemes pihenési lehetőség van az úszásra is alkalmas medence mellett. A ház teraszáról egy tágas, kandallóval ellátott nappaliba juthatunk. A nappaliból egy amerikai konyha nyílik étkezővel, ahonnan csodálatos kilátás nyílik a pihenőkertre. A konyha a legkorszerűbb gépekkel van felszerelve, és innen nyílik egy tágas kamra is. Az ízlésesen egyszerű, igényesen megépített lakóházban még 3 szoba és 2 fürdőszoba is található. Egyik szobájából a parkban lévő mesterséges tóra nyílik kilátás, amelyben békésen megférnek egymás mellett a halak, a békák és a szebbnél szebb vízinövények. A lakóházhoz tartozik egy korszerűen megépített, környezet- és gyermekbarát játszótér. A frissen telepített, összesen 41 jó minőségű gyümölcsfa között található többek között őszi barack, körte, dió, szilva és almafa. A gyümölcsök tárolásához egy pince is megépült. A terület rendszeres öntözéséhez 3 darab furtkút áll rendelkezésre. A lakóháztól nem messze található egy lovascentrum, mely egy 4 boxos, illetve egy 6 boxos istállóból és a hozzátartozó építményekből áll. A 4 boxos istállóban található egy nyerges helység, egy fürdőszoba és egy konyhával felszerelt pihenőhelyiség. A 6 boxos istállóban van egy előkészítő helyiség, illetve egy 2 szoba összkomfortos lovászlakás. Az istállóhoz egy 300 négyzetméteres fedett tároló is tartozik.